Tehát már több mint 10 éve voltunk együtt a férjemmel. És hát ennyi idő alatt nyilván így beszélgettünk róla, hogy milyen elképzeléseink vannak a gyermekvállalásról. És megbeszéltük, hogy majd 2 gyereket szeretnénk. És azt is megbeszéltük, hogy ha lányunk születik, mi lesz a neve. Érdekes, hogy nem tudom, kicsit ilyen feszengve mondom, de aztán persze majd ez így feloldódik idővel, szóval, hogy valamiért, amit mondani szeretnék, hogy valamiért, nem tudom, hogy miért, de biztos voltam benne, hogy elsőre meg fog fogadni, hogy ez ilyen tök egyszerű lesz. És ez így is lett. És ez annyira fura volt, hogy nem tudom, egy ilyen tök jó pozitív visszacsatolás volt, hogy így ismerem a testemet, meg hogy jól működik. Ez nekem egy ilyen tök nagy öröm volt, azon felül, hogy nyilván, hogy annak is nagyon örültünk, hogy akkor gyermeket várunk. És a várandóság nagy része, ez tényleg ez ilyen boldog lebegés volt. Így emlékszem tényleg, sétáltam, ugye Pécsen lakunk, és sétáltam a belvárosban munkaidőben, és ilyen gyönyörű napsütés volt, és mint ilyen 2 méterrel így lebeg a föld felett, hogy ugye még nem látszott rajtam, de hogy várandós vagyok, és hogy ez milyen tök jó dolog. Várandós gondozásra, állami gondozásra jártam, szóval ilyen TB által támogatottra. És hát az orvosom, hát, hogy is mondjam, szóval, hát egy bunkó volt, ez az igazság, de hogy engem tökre nem érdekelt, szóval, hogy még ez sem, tehát hogy ezzel a lelki folyamattal foglalkoztam folyamatosan, és onnantól kezdve egyébként, hogy betöltöttem a 12. hetet, onnantól kezdve jártam baba-mama kapcsolatanalízisre, pszichológushoz, ami nekem ilyen nagyon sokat adott. És amikor elkezdtem így foglalkozni így a szülés gondolatával, akkor egy ilyen izgatottság volt bennem. Tehát, hogy ilyen jó értelemben vártam, hogy akkor ez milyen jó lesz majd így behavatódni így a szülésbe. De hogy azért némi szorongás volt bennem, szóval, hogy most hazudnék, hogyha azt mondanám, hogy nem volt. De ezért fogadtam szülésznőt, mert hogy akkor még lehetett. Hát és vele is egyébként ugyanaz volt az élményem, mint az orvossal, hogy egy ilyen tökre futószalag-szerű volt. Tehát, hogy így találkoztunk, meg megkérdezte, hogy mit szeretnék, én elmondtam, hogy ilyen természetes szülésre vágyom, hát ki nem. Tehát szerintem így, tehát hogy azt gondolom, hogy sokan ezt mondjuk. És akkor ő mesélt, hogy akkor ez így hogyan zajlik, meg hogy kell elképzelni, és hogy így tartottuk a kapcsolatot, de egyáltalán nem volt ebben egy ilyen személyes szál. És hogy ez... Tehát, hogy miközben ugye egy nő volt, akit felkértem a szüléskísérésre. Tehát, hogy egyébként akár lehetett volna is. Tehát, hogy lehetett volna mondjuk így őszintén kíváncsi rám. És volt, amikor ez így megfogalmazódott benne, meg ezt így hiányoltam, de mivel ugye az egészségügyi rendszerbe szocializálódtam, ezért ez így nem tűnt fel, vagy úgy, tehát így megfordult a fejembe, aztán így hát jó, így arra gondoltam, hogy én ezt majd úgyis megoldom, mert ugye van egy tökéletesen működő testem, tök jó, ezzel így feloldottam ezt a szorongást, majd ott lesz a szülésznő, és akkor majd csak kell néha, akkor így megfogja a kezem, és akkor mondja, hogy Eszter, minden rendben lesz, és akkor így ez a gyerek, ez így tök simán megszületik. Hát ez volt az elképzelésem. És hogy egyébként akkor, tehát hogy én így az utolsó pillanatig bíztam benne, hogy ő majd természetesen elindul, és akkor így szép szóval, annyira emlékszem, tényleg alig bírtam mozogni, de az utolsó nap az NST-ről hazasétáltam, ami ilyen 1,5 óra volt. És egész végig beszéltem hozzá hangosan, hogy persze ő dönti el, meg tényleg, ahogy szeretné, de hogy annyira jó lenne, és akkor mondtam neki, hogy mennyire jó fejek vagyunk, és hogy itt fog járni, ezeken az utcákon, és mennyire király lesz, hogyha megszületik. És ő nem akart elindulni, úgyhogy akkor 41 hetes és 3 napos voltam, vagy volt ő, amikor elindították. Ja, igen, ez az izgi része a sztorinak. Előzetesen persze erről beszélgettünk a szülésznővel, és akkor mondta, hát ugye mert hogy említettem neki, hát hogy ez természetes szülés iránti vágyamat, és hogy jó, hát hogyha indítják, hát akkor is lehet ez azért ilyen természetes, vagy jó, hát bekötik az oxitocin, de azért az ágy mellett föl lehet állni, lehet labdázni, és én hát ez fantasztikus lesz, jó van, hogy akkor itt ilyenekre van lehetőség. Hát igen, szóval, hogy akkor 41 hetesen és 3 naposan bementünk a kórházba, bekötötték az oxitocint, ugye ide a könyökhajlatomba, és lefektettek, és onnantól kezdve föl sem merült, hogy fölkelják. És akkor, és akkor jöttek szép sorba ugye a beavatkozások. 2 dologtól féltem egyébként, az egyik az epidurális, a másik meg a császár. De hogy ezek az oxitocin által generált fájások egyszerűen annyira fájtak, hogy így, tehát hogy először még így kérdeztem, hogy ez így lesz rosszabb, és akkor mondta, hogy hát, hogy igen,
meg hogyha esetleg gátmetszésre kerülne a sor, akkor amikor összeraknak, akkor jobban járok, hogyha már előtte megkaptam az epidurálist, ugye, mert hogy akkor az érzéstelenítés, vagy fájdalomcsillapítás szempontjából ez így hasznosabb lesz. És de én tényleg tökre úgy voltam, szóval, hogy amúgy tök nagy a fájdalom küszöböm, szóval, hogy akkor így jó, én ezt még így bírom, és amikor így eltett még 20 perc, akkor így mondtam, hogy na jó, hogy figyelj, akkor kössük be, és ebben egyébként nagyon profik voltak, szóval, hogy ebben a technikai részében elsőre meg lett, tök hálás voltam érte. Ami tök jó volt, így tényleg, hogy a testem az így jól reagált, szóval akkor tágultam, persze így mindent így megcsináltak, amit így kellett, vagy lehetett, vagy nem is tudom. És akkor egy idő után kihúzott a szülésznő az ágy mellett egy ilyen kart, és akkor mondta, hogy vagy egy ilyen, hát igen, és hogy abba akkor kapaszkodjak bele, és amikor jön a fájás, akkor majd nyomjak. És így, hát jó, akkor amikor jött a fájás, akkor nyomtam, és ez így nem volt valamennyire eredményes, de egyébként azt így éreztem, hogy valami történik, és ugye mindig mondják, hogy mert hogy van ez a szüléskor, tudod, ez a kakilási inger, és ez nyilván ez így nálam is megvolt, de hogy ez így utólag derült ki, hogy a gyerekem, vagy hát igen, szóval hogy a gyerekem az nem mozdult, hanem az aranyerem volt, ami így egyre jobban kijebb és kijebb jött, és azzal baromi sokat szenvedtem egyébként így később. És egyébként erről szerintem tökre nem szoktuk beszélni, hogy ez mekkora szívás. Na, és egy idő után mondta, hogy hát ő úgy látja, nagyon el fogok fáradni, ad nekem 10 percet, hogy pihenjek. És kiszaladt. Ja, egyébként a férjem egész végig ott volt. És egyébként az a vicces, hogy akkor jöttek a tolófájások. Tehát, hogy egészen addig voltak fájásaim, és hogy egyébként ez is mennyire nonsens, hogy a fájásoknál kellett nyomnom, de hogy azok nem tolófájások voltak. Ja igen, pihenjek és ne nyomjak. Tehát, hogy ez volt a legjobb, pihenjek és ne nyomjak, és elszaladt. És akkor egy idő után mondtam a férjemnek, hogy nyilván jött a tolófájás, és én annak megfelelően nyilván így, tehát így a testemnek engedelmeskedtem, és akkor szóltam a férjemnek, hogy figyelj, hát nem tudok pihenni, szólj neki. És jött, és kérdezte tőlem, hogy ugye nem nyomtál. És én pedig mondtam, nem. És akkor ment tovább ez az erőlködés, akkor egyébként így számoltam, tényleg így lassan egy ilyen foci csapatnyi ember az így összetódult, és akkor fogták a lábamat, ugye? És akkor, hogy jó, hogy akkor nyomjak, meg tényleg így. És egy idő után, tehát hogy fordítottak jobbra, balra, és akkor kérdezte tőlem a szülésznő, hogy hát, hogy jobb. És én mondom, hát, hogy fogalmam, tehát hogy nem mondtam, de hogy nem is hagyott időt, hogy válaszoljak, meg tehát, hogy egyáltalán nem voltam ura a testemnek. És egy idő után pedig közölte, hogy úgy néz ki, hogy férfi erőre lesz szükség, és elszaladt. És akkor visszajött a szülésznő, és nem sokára jött egy orvos is, megjelent a teremben. És ahogy így megjelent, annyira jó kisugárzása volt, vagy ilyen tehát hogy tényleg olyan energiája volt, hogy ahogy megjelent, így teljesen megnyugodtam, vagy hogy akkor éreztem azt, hogy egyébként érdekes mondani, előtte csak nők voltak benne, mert hogy a szülész orvosnő is amúgy nő volt, meg a rezidensek is, akik ott voltak. És hogy tényleg, hogy egy ilyen tök nagy nyugalom járt át, ahogy így megjelent, és bemutatkozott, és akkor mondta, hogy akkor a következő fájásnál majd ide teszi a könyökét, és akkor majd együtt nyomunk. És én pedig mondtam neki, hogy jó. És akkor így is lett ennek megfelelően tényleg így, hát ja, így belekönyökölt a hasamba, és utána egyébként egy ilyen 2-3 nyomásra tényleg így a lányom így kirepült, de tényleg így kirepült, és a szülésznő megfogta, és azzal a lendületet így rátette a mellkasomra, és tényleg így több mint 4 kilós volt, és ez a súly így ránehezett a mellkasomra, és hogy tényleg annyira egy ilyen paradox helyzet volt, hogy volt bennem, tényleg az volt az első gondolatom, hogy na végre, és hogy ez a nagy megkönnyebbülés, és hogy közben meg ez a nagy súly, ami így rajtam volt, és nyilván nagyon örültem. És ekkor volt az igen, hogy akkor mondtam neki, hogy hát szia, és akkor így zokogtam, hogy így itt van. És tényleg, hát tehát, hogy nagyon örültem persze. És akkor utána mondta a szülésznő, hogy hát tehát, hogy azt a részt, amikor tényleg belém könyököltek, meg ugye meg volt a kitolás, azt végig üvöltöttem. Egyébként egész végig tökre csendben voltam, tényleg ilyen konszolidáltan, így beszuszogtam, és amúgy egyszer volt egy olyan pillanat, amikor elkezdtem ilyen kontrollálatlanul így kapkodni a levegőt, és akkor csak annyit mondtam, hogy basszus, és akkor egy idő után pedig így visszavettem a kontrollt, és lélegeztem tovább. De hogy itt is, ez is egy olyan pillanat volt, amikor így tök jó lett volna amúgy egy ilyen támogató jelenlét. Tehát, hogy ez, amit mondtam, amikor így megfogják a kezem, és akkor na jó, Eszter, ez így jó lesz. De hogy ez így nem volt. És akkor miután megszületett, akkor a szülésznő mondta, hogy hát ne haragudj, Eszter, de várni kellett, és így állt a gyereknek a keze, és ezért nem tudott kijönni. És hát jó, oké. Tehát nyilván így ez van. És ott volt a mellkasomon. Persze volt egy olyan, hogy elvitték, megtörölgették, de hogy amikor így visszahozták, akkor egész végig ott volt a mellkasomon, és ugye elkezdtek összerakni.
És ez 45 perc volt, amíg összevartak, és a lányom egész végig ott volt a mellkasomon, és egész végig üvöltött. És egész végig azt üvöltötte, hogy ne. És hát éreztem ugye ezt az egész folyamatot, és akkor tényleg így feküdtem ugye a babával akkor a mellkasomon, és tehát hogy egy ilyen önkívületi állapotban. És hát volt, amikor így csomózhattak, akkor rettenetesen fájt, meg nyilván adták a lidokain injekciókat, és tényleg ezek a képek, amik így beugranak, hogy mint amikor így a dárszűt így dobálják. Így az volt, tehát hogy tényleg, nem tudom, hogy hány injekciót adtak, egy csombot adtak, meg amúgy nem hiszem el, hogy nem idegesítette őket, hogy tényleg 45 percen keresztül ott üvölt egy újszülött csecsemő, miközben ők egy ilyen precíz munkát végeznek. És hogy mondjuk így nem merült fel tényleg, hogy akkor akár merre tehetnénk például, és akkor lehet, hogy mondjuk nem üvöltene az újszülött, ugye. De hogy nekem meg így eszembe se jutott, és ugye, hogy ezek a helyzetek olyanok, amikor így tényleg így az önreflexiónak a képessége az így tökre nincs meg az emberbe, és nem is gondolom, hogy bennem kellene, hogy legyen. Tehát, hogy utólag már ezt így tudom. De hogy akkor tényleg 45 perc alatt, akkor végül is így összeraktak, és akkor volt aranyóránk is, meg aztán ugye bekerültem a gyermekágyas osztályra, és hogy amúgy ott is, hát egy erről én nem szeretnék hosszan beszélni, de hogy egyébként nem volt egy jó élmény. Most mondanám, hogy nyilván, de hát hogy nem volt egy jó élmény. Tehát, hogy tényleg az átjáróház egyébként, ami ott volt, de hogy elvitték amúgy vizsgálatokra, és nem is mondták, hogy hova viszik. De hogy ami amúgy pozitívum volt, ugye, hogy ilyen rooming rendszer volt, szóval hogy ott volt velem a lányom folyamatosan, és onnantól, hogy megszületettem, hogy nem bírtam aludni, de akkor is ez volt, hogy rátettem a mellkasomra, és akkor úgy emlékszem, hogy tényleg ilyen éjszaka is, ugye, ahogy nem aludtam, így néztem, hogy úristen, és itt van a gyereke, szóval, hogy így van egy gyerekem, és azt, hogy ez ilyen, nem tudom, szóval, hogy ez tényleg egy ilyen más tudatállapot, amiben így belekerül amúgy az ember szülés után, meg ez a hormonsok egyfelől, meg ugye nálam még az egy csomószer, ugye, amit még így kaptam is. És akkor csütörtökön szültem, szombaton hazakerültünk, és azért volt ebben egy nagy adag szorongás, mint a férjemmel, hogy ott van egy újszülött, és hogy azzal most így mit kell csinálni, hogy nagyon szeretnéd jól csinálni, és így életbe akarod tartani, de hogy közben tökre örülsz, tehát ugye ebben nagyon sok érzelem van, meg volt, és a férjemben is. És aztán hétfőn mentünk a gyerekorvoshoz először, de akkor is úgy, hogy igazából így mi forszíroztuk, hogy akkor szeretnénk minél előbb menni, mert hogy hát így vasárnap estére már nagyon sokat sírt a lányunk, vagy hogy így nem, tehát hogy így azt éreztük, hogy így valami nem oké. Meg egyébként nagyon, tehát hogy többször is volt, hogy nehezen volt ébreszthető, vagy nem tudtam fölébreszteni, és úgy amúgy én nagyon készültem, tehát hogy elég a várandóságra, meg így mindenre, tehát így a gyerekágyas időszakra is, például hát semmit nem segítettek amúgy a gyerekágyas osztályon. Jó, a Covid miatt még volt plusz egy ilyen zavar, de hogy én így tudtam szoptatni, szóval, hogy mivel tényleg ezzel is így foglalkoztam egy csomót. Szóval, hogy akkor elmentünk a gyerekorvoshoz, és kiderült, hogy csökkent a súlya. És a gyerekorvos tökre bepánikolt ettől. És akkor mondta, hogy jó, akkor most azonnal menjünk haza, szedjük össze a cuccunkat, és menjünk a gyerekklinikára. De tényleg, tehát, hogy az az energia, amit így hozott magával, és ahogy az így ránk ragadt, hogy akkor a pánik lett bennünk, de nyilván akkor így annak megfelelően cselekedtünk, amit mondott. Szóval akkor így 4 napot így benn voltunk a lányommal, és tehát, hogy tényleg, hogy ezt nem fogom részletezni, de hogy az traumatikus volt. Szóval, hogy a szülésem az nem volt egy sétagalop, de hogy bennem nagyon pozitívan csapódott le, mert hogy nekem az volt a vágyam, hogy hüvely úton szeretnék szülni, és ezt megcsináltam. Megcsináltuk, mert hogy ez közös meló volt a lányommal. Ami az egészben a traumatikus volt, hogy nem tájékoztattak, szóval, hogy így nem tudtam, hogy mi van vele, vagy hogy mi a baja, hanem akkor mint én jöttek vizitre, és akkor ott beszélgettek tényleg a gyerekemnek az ágya felett, hogy akkor majd finni kell majd fejlődés neurológiai vizsgálatra, és akkor mivel én nem mondtak semmit, akkor meg hát ott is megvolt ez a hierarchia, hogy akkor ott nyilván nem szólalsz meg nem beszélsz az orvossal, hogy akkor nyilván így rákerestem az interneten, és hogy akkor amikor így olvastam róla, ugye, hogy ilyen nehezítetten szült, és hogy tényleg, hogy úristen, hogy lehet, hogy így a szülés közben így valami történt vele, és valami tök nagy baja van, és hogy én ebbe így tökre így belepörgettem magam, mert hogy senki nem mondott semmit. Szóval, hogy emiatt ez tényleg egy ilyen horrorisztikus élmény volt így ez az egész. És ez csak egy szelete így sok dolog közül. Mert hogy mindig gondolkodtam, hogy hol lettek volna így a beavatkozási pontok, hogy ahhoz, hogy ez ne történjen meg. És hogy amikor benn voltam a gyerekágyas osztályon, akkor ott ki kellett tölteni egy lapot, írni kellett, hogy hányszor szopott a baba.
És akkor ott a nővérke így nézte, és mondta, hogy hát, hogy állni biztos többször, és akkor így, mert hogy ők még azért picik, de hát biztos ez több volt, és akkor még beírt plusz 3 alkalmat. És én így ezen nem gondolkodtam, hogy most ez így mennyire oké, vagy nem, hát jól van, hát akkor így csinálja. És ugye, hogy hát minden bizonnyal ugye besárgult, mert hogy mielőtt hazamentünk, akkor is így elvitték, és akkor tudtam meg, vagy hát így mondta az ápoló, hogy akkor most elviszem, megnézzük, hogy mi a helyzet ezzel a sárgasággal, és mi van sárga gyerekem, nem is tudtam. És ugye, meg hát, hogy önmagában, ahogy egy ilyen mesterségesen generált volt az egész szülés, egy csomó szerrel, szóval amiket így beadtak, hát, hogy az nyilván rá is hatással volt, tehát hogy így a szoptatás által, meg hogy így önmagában, ugye, hogy mind a ketten, nem tudom, aluszékonyak voltunk, vagy mind a ketten, hát igen, hogy mind a ketten tulajdonképpen így le voltunk szedálva, csak én nem tudtam, hogy milyennek kell lennie egy újszülöttnek, mert hát egy újszülött az elfárad a szülésbe, és akkor sokat alszik. És hát egyébként úgy engedtek haza a kórházból is, hogy nem mondtak semmit. Tehát, hogy a gyerekosztályon és a gyerekklinikán is mindenütt ilyen romboló jellegű dolgok voltak, szóval, hogy nekem az volt az élményem, hogy most én vagyok a hibás, mert hogy a gyerekem nincs jól. És egyébként meg még én sem voltam jól, mert hogy ilyen kis színesként így beszúrtam ezt az arany dolgot, meg hát tényleg hát ez a varrat is, szóval, hogy ezzel nagyon megszenvedtem. Szerintem egy ilyen 2 hónap legalább volt, amíg rettenetesen fájt folyamatosan. És így pontosan emlékszem, hogy napra pontosan 8 hónapos volt a lányom, amikor először volt olyan, hogy így nem fájt az, hogy ülök. Szóval, tehát, hogy ez a sok-sok minden, ez így összeadódott, és hát ugye én így nagyon ki voltam. És volt, amikor így rákerestem egyébként így a szülés utáni depresszióra, hogy nem tudom, hogy lehet, hogy nekem így az van. De aztán így, ahogy így olvastam róla, ugye ami egy markáns tünet, az így a kötődésben így a nehézségek, vagy így a babának az ellátása, és hogy nekem ebben nem voltak problémáim. És hogy emiatt is nagyon fontosnak tartom a kapcsolatanalízist, hogy annyira ilyen természetesen jött az anyává válásom, tehát valószínűleg még akkor, amikor még a lányom magzat volt, hogy hozzá tök jól kapcsolódtam. Tehát, hogy meg így tudtam nevetni, meg hogy így vele így el voltam, de hogy mégis rettenetesen éreztem magam. Amúgy ilyen 11 hónapos volt, amikor így azt éreztem, hogy így van egy gyerekem, és akkor így mennek ezek a hétköznapok, akkor ez nem élhetetlen. De hogy ez tényleg így ilyen volt. És nem tudom egyébként, hogy mikor lett vége, mert valószínűleg még utána sem volt annyira könnyű. De hogy abszolút volt ebben egy ilyen identitásvesztés, és hogy ami miatt van bennem düh, meg egy ilyen nagy adag szomorúság, hogy egyébként ez egy problémamentes várandóság volt, és hogy semmi nem indukálta azt, hogy akkor ez egy ilyen mesterségesen irányított dolog legyen, amitől aztán ugye így minden felborult. És ami miatt nagyon bűntudatom volt, az, hogy szerettünk volna ugye még egy gyereket, és hogy én azt mondtam, hogy én ezt így soha többet teszem, én nem fogom végigcsinálni, és nem is a szülést, mert hogy az bennem tényleg jól csapódott le, hanem az azt követő időszakot, hogy én ezt így nem akartam többet érezni, amiben így vagyok, meg tényleg azt hittem, hogy ennek soha nem is lesz vége. És aztán, amikor közel 2 éves volt a lányom, és addigra már elég keveset szoptattam, addigra szerintem egy ilyen hormonális köd is így kitisztult, és addigra született meg bennem ez az érzés, hogy nem is az, hogy testvért szeretnék, hanem hogy jaj, de jó lenne így még egy kis lelket így várni, vagy hogy nem is az, hogy várni, hanem hogyha így lenne így a családunkban még valaki. Tehát, hogy én így mondtam, hogy jó, akkor, hogyha vállalunk még egy gyereket, tehát így a férjnek így mondtam, akkor én ezt otthon fogom szülni. És ő ezt tökre értette, hogy miért. Szóval, hogy ez így nem volt számára egy kérdés. És akkor megint akkor így mondtuk, hát, hogy akkor jó, akkor most így várjuk a következő gyermeket, és ő is így elsőre bejelentkezett. És annyira ilyen csoda volt, hogy ez így van, hogy én nem mertem elhinni. Úgyhogy az első trimesztert ezt így végig szorongtam, mert hogy ez nem lehet, hogy 2-szer ennyire szerencsések vagyunk, hogy tényleg amint várunk egy babát, ő azonnal megfogan, és hogy egészséges is, és hogy minden rendben van. És amúgy minden rendben volt vele. És így szoktam így elmesélni ilyen egy mondatba, hogy hát így reggel elvittem a lányomat a bölcsibe, és akkor délután meg így megszültem, vagy így este megszültem, és hogy annyira ilyen természetes módon, tényleg ismételgetnem kell ezt a szót, de hogy tényleg ilyen annyira természetes módon ez így beilleszkedett a napunkba. És egész végig tulajdonképpen egyedül vajudtam. Fogtam egy fitnesslabrát, kiültem az udvarra, volt egy zenelistám, azt hallgattam, és tényleg így közben besötétedett, nagyon meleg volt, tényleg ilyen kánikula volt még aznap is, és lengedezett a szél, fújta a hajamat,
tényleg annyira, én nem hittem el egyébként, hogy ez zajlik. A bábával fölvettem a kapcsolatot, tehát hogy ő azért így tudta, hogy egyszer majd itt szólni fogok, hogy így jöjjön. De hogy a 4 perces fájásoknál, akkor is még ugyanúgy itt kín voltam, mert megkértem a férjemet, hogy még pirítson egy kenyeret, és akkor még a kín a sötétben még ott ilyen kedélyesen megvacsoráztam, hiszen ez ugye egész éjszaka eltarthat. Hát kell az erő, hogy akkor én ezt majd bírjam, és miután megvacsoráztam, akkor éreztem, hogy ez is ilyen intim, éreztem, hogy fúj, be kell szaladnom WC-re, és akkor így beszaladtam, és így, de hogy így nem kellett kakilnom, és így hoppá, és akkor mert tényleg ilyen 4 perces fájásaim voltak, ilyen átment ilyen nagyon erős be a fájások, és akkor volt egy ilyen erő, tehát hogy nagy váltás a folyamatban. És egészen addig egyébként ugyanúgy tényleg így tartottam a légzést, meg egyébként én így csendben vajudtam, és akkor így beszálltam a kádba, és engedtem magamra a forró vizet, és amikor tartottak a fájások, akkor tényleg ilyen erőteljes hangon így nyöszörögtem, és amikor volt a fájás, akkor így mondta a férjem, hogy figyelj, de most már lehet azért, hogy tényleg kellene szólni a bábának, nem? És akkor mondom, jó, de még így megvárom a következőt, jó? Mert hogy tényleg az volt bennem, és amitől így tartottam, hogy majd nem fogom tudni, hogy ez milyen. Mert hogy oké, hogy szültem, ugye, hogy azt gondolnád, hogy mivel hát már szültem, hüvely úton, ami ugye természetes. Hát igen, mint tudjuk, hogy nem biztos, hogy ez annyira egy ilyen természetes mód, de hogy nem tudtam, hogy ez így milyen lesz. Akkor ezért már így felhívtam a bábát, és mondta, hogy pár percen belül ott lesz. És akkor a férjem pedig már addigra összerakta a medencét, meg bekapcsolta a sólámpát, sötét volt, az ebédlőnket kipakolta, ott tudott helyet csinálni a medencének, és akkor elkezdte beleengedni a vizet. Én akkor még így elvonszoltam magam tényleg a medencéhez, és ez is, vagy hát ilyen simán így elmentem, még mielőtt, persze pontosan mielőtt megszültem, 50 perccel előtte még készült rólam fotó, ahogy ott állok a medencénél, tehát ugye annyira vicces, vagy ez tehát hogy tényleg, hogy ez amúgy ilyen is lehet, vagy hogy ez egy ilyen dolog amúgy. Szóval megálltam egy fájásnál, a könyveszekrénybe, így belekapaszkodtam, és mondtam a férjének, hogy Úristen, hogy ez ilyen, így nem értem, hogy nem halt ki az emberiség még. És így bementem a medencébe, lassan megérkeztek a bábák, egyébként tényleg a férjem folyamatosan nyitogatta az ajtót, és ott nézett ki az utcára. És akkor egyszer odajött a bába, vagy hát igazából annyi időt voltak ott, amíg odapakoltak, meg legugolt hozzám. Mondta, hogy hát, hogy figyelj, Eszter, hogy lehet, hogy majd nem lesz elég víz a medencébe, úgyhogy majd ki kell szállnod, hogy megszülessen a kisbabád. És én akkor voltam úgy, hogy és ezt nem hiszem el, és érted, végigcsináltuk az egészet, otthon szülök, minden tök jó, tehát a születésnapomon születik a gyerekem, és nem fog tudni megszületni, mert nincs elég víz. És a férjem tényleg, tehát így nem tudom, aranyba foglalom a nevét, ilyen nagy messzes vödörrel elkezdte hordani a forró vizet, és egyszer csak így éreztem, hogy így valami így kicsúszott belőlem, és így felsikoltottam, hogy Jézusom, így elindult, hogy így valami van. És akkor egy idő után mondta a bábám, hogy akkor segítsek neki, és tényleg így segítettem, és akkor kicsit így könnyebben tudott megszületni, de hogy így tök simán egyébként így kicsúszott volna a medencébe, mert lett benne elég víz. Mert ügyes volt a férjem. És hogy egyébként kiderült, hogy a burok volt az, ami elkezdett kicsúszni. Szóval, hogy egyébként burokban született volna, csak mondta a szülésznő, hogy mivel ezzel nincsen tapasztalata, mert ugye azt nem lehet tudni, hogy az egész testét borítja el, tehát ugye, hogyha csak egy részét, akkor ez ilyen fulladásveszélyes lehet, hogy a körül így kicsípte. És ja igen, és hogy így a kitolásnál, ahogy így egyre inkább így tényleg így született meg a lányom, így volt egy ilyen pillanat, hogy tényleg hát eszméletlenül fájt nyilván, hogy egy pillanatra olyan volt, mintha így az agyam, meg így a testem az így szétkapcsolt volna, és mintha egy ilyen sötét ég volt, így látnék egy ilyen rakétát, ami így készül így felrobbanni. És így abban a pillanatban, amikor így, tehát hogy lett volna az a pont, amikor így felrobban, abban a pillanatban így kicsúszott a lányom, és nyilván persze tudom, hogy ez az endorfin volt, tényleg ez az ilyen opiátos, nem tudom, ilyen érdekes állapot, de itt az ilyen nagyon ilyen szürreális volt, hogy így mi van. És tök simán megszületett, és azzal a lendülettel, ahogy belecsusszant a vízbe, a bába így nem tudom, lökött rajta egyet, és akkor a lányom így elém úszott, és akkor én emelhettem ki a vízből, és elkezdtem kiemelni, és mondták, hogy várjál, rá volt tekeredve a köldögzsinór, és kétszer rajta volt a nyakán, letekerték, és akkor így rám jöhetett. És mi nyilván örültünk, és hogy nem is volt az, hogy így elkezdtem zokogni, meg nem volt ez a hatalmas, ilyen eufórikus érzés, meg megkönnyebbülés, de hogy volt egy hatalmas öröm, meg az egésznek volt egy ilyen puhasága, hogy ez tényleg ennél is, hogy ilyen természetesen így jött, és itt van. Szóval, hogy ez nekem az egész szüléstörténet, ez egy ilyen tök nagy út volt. És
Tehát igen, ahonnan indultam, mondjuk, hogy onnan kezdtem, ugye, hogy tényleg, hogy van egy testem, ami így jól funkcionál, és hogy abban volt ugye egy ilyen, nem csak a testemmel kapcsolatban, hanem saját magammal kapcsolatban, és egy ilyen tök nagy megkérdőjeleződés, meg egy ilyen önbizalomvesztés, amit így úgy érzem, hogy tényleg ez a kórházi szülésnek a hozományai azok, amik elvettek, hogy amikor benszültem a kórházban, és belenyúltak az egésznek a természetes folyamatába, akkor volt ez, hogy akkor most kell egy férfi erő, és akkor ott vagyok én a szenvedő szülőnő, akit így meg kell menteni, vagy így segíteni kell rajta. És hogy amikor ebben nem nyúltak bele, akkor tök simán megcsináltam, és hogyha nem jöttek volna a bábák, még akkor, tehát hogy tényleg, hogy nem azért, mert ennyire hippi vagyok, de hogy tényleg, hogy a bokorba megszülöd egyébként a gyerekedet, ha minden rendben van, mert egyébként én így tisztelem az orvostudományt, szóval, hogy nem az van, hogy én így lázadok ellene, csak tényleg, hogy ez volt, hogy én erre így képes vagyok, és hogy így meg tudtam csinálni. És ezzel gondolkodtam nagyon sokat, hogy tényleg, hogy ez az erő, ami amúgy így bennünk van. És azt gondolom, hogy mindenkiben, minden nőben van ez a nagy erő, és hogy a gyengébbik nem. Aztán meg tényleg, hogy a francokat vagyunk gyengébbiknál, tehát hogy mi hozzuk létre az utódainkat, hogy mi hozzuk őket a világra. És egyébként azt gondolom, hogy teljesen mindegy amúgy, hogy császármetszéssel vagy hüvely úton. Tehát, hogy tényleg, hogy ez egy hatalmas dolog, hogy erre képesek vagyunk, és megcsináljuk. És sajnálom nagyon, hogy ezt így nagyon sokaktól elveszik. Tehát, hogy ezeket az érzéseket, vagy hogy ennek a megtapasztalását, hogy tényleg, hogy micsoda erő van bennünk. Teljesen biztos vagyok benne, hogy nem véletlen, hogy lányaim születtek. És hogy tényleg őszintén bízom benne, hogy ezt majd ők is megtapasztalhatják. És hogy akár én is ennek a részese lehetek, vagy hogy mindenképpen, hogy őket ebben támogathatom. Az nagyon szép lenne.